mi célunk az, hogy egy minőségi italhoz egy minőségi jégkockát biztosítsunk, és a mi jegünk által egy maximális hűtést tudtok elérni minimális olvadással. Én Galambos Ádám vagyok, a 3 testvér közül én vagyok a legidősebb. Kezdetben ezt a jeges dolgot a középső testvéremmel, a Mátéval kezdtük el csinálni, és majd később csatlakozott be hozzánk a Bendegúz. Én 2021-ben csatlakoztam a fiúkhoz, a céghez. Hát úgy érzem, hogy most még csak egy tanuló szakaszban vagyok, így az egészben, és azt élvezem benne, hogy érzem, hogy tudom tehermentesíteni a bátyáimat, és ezáltal ők is tudnak fontosabb dolgokkal foglalkozni, hogy tudjon előre haladni a vállalkozás. Az, hogy testvérek vagyunk, egy vállalkozásban, az szerintem talán azért a legjobb, mert egy nagyon különleges, nagyon erős bizalom van közöttünk, amit más emberekkel nehezen lenne felépíteni. Nekünk ez alapból megvan, ez egy nagyon nagy erény szerintem, és ezt ki kell használni. A leosztás köztünk az igazából úgy néz ki, hogy a Bendegúz csinál mindent, a Máté csinál mindent, és én is mindent. Az egész ötlet az egy szakdolgozat kapcsán jött, hogy jelenleg mi a jégnek a piaca Magyarországon, és láttuk, hogy külföldön már vannak úgynevezett kézműves jégek, nálunk még nincsenek, és akkor úgy gondoltuk, hogy ez egy tök jó ötlet ebbe belevágni. Ez úgy nézett ki, hogy fogtam is hungarocellből, kivágtam gömböket, kockákat, hasábokat, és beraktam egy dobozba, és akkor én bekopogtattam a bárba, hogy sziasztok, itt vagyok, és érdekel esetleg titeket ez, hogyha létrehozzuk. És akkor mondták, hogy igenis nagyon. Az elején otthon a szüleink garázsában kialakítottunk egy műhelyet, és ott neki láttunk ennek az egésznek. És akkor ott leválasztottunk egy olyan, hát maximum 50 négyzetmétert, és oda vettük meg az első gépeinket. És ott kezdtük el a jegeket vagdosni, illetve rájönni arra, hogy hogyan is kell ezt csinálni, hiszen ez nincsen leírva sehol, senki nem mondja el, úgyhogy az első 2 hónap az csak törött tömbökből állt, meg felhős jegekkel, amikor fehér volt a jégtömb, nem pedig átlátszó, úgyhogy erre rá kellett jönni, hogy pontosan hogyan is kell ezt csinálni. Igazából lényegében a legfontosabb dolog, amiben ez a jég különbözik az otthoni jégtől, az az, hogy ez sokkal nagyobb. Ennek köszönhetően már lassabban olvad, mint az otthon elkészített jég, illetve sokkal tisztább. Nem azért, mert otthon koszos a víz, hanem a technológia, amit mi használunk, ez egy alulról fölfele történő fagyasztásos technológia, aminek köszönhetően az összes buborék, kosz, minden stb. A tömb tetején leülepedik, és azt mi levágjuk, és ami alatta marad, az teljesen tiszta, átlátszó jég. Ez körülbelül 3-4 nap, attól függ, hogy a külső hőmérséklet milyen, és miután ez a 3-4 nap letelt, van nekünk egy ilyen ipari darunk, amivel kiemeljük ezt a 150 kg-os jégtömböt, és bevisszük a mi kis szobánkba, ami a kis kézműves szobánkba, ahol is található egy hentes asztali csontfűrész, illetve egy pár láncfűrész. Először láncfűrésszel felvágjuk a tömböt olyan 20-30 kilós darabokra, és ezután tudjuk ugye megemelni, és az asztali láncfűrésszel olyan méretre vágni, amit a megrendelő kért. Ezen kívül, ami nem kézműves, az ugye a mögöttem látható Hoshizaki jéggépek, ezekben nem kell vizet tölteni, ezek alapból rá vannak csatlakoztatva a vízre, mint egy mosógép igazából. Ezek gyártják a zacskózott 5 kilós jéghez a kockákat, ezeket egyébként kézzel csomagoljuk, zsákoljuk, lemérjük és úgy kerülnek a mélyhűtőkbe. Onnan egy nap után kerülnek át a fagyasztókamrába, és onnan szoktuk kiszállítani a bároknak. Ha szeretné az ember megadni a módját annak, hogy egy jó viszkit egy jó jéggel fogyasszon el, akkor szerintem mi vagyunk a legtökéletesebb választás erre, illetve a Culinarius, ahol megkaphatóak ezek a termékek. Kockát és a gömböt a viszkis pohárba ajánljuk, amire egy Negronit, vagy esetleg egy Old Fashion-t a legjobb elkészíteni, vagy akár csak a kedvenc viszkinket, hiszen az olvadás az nagyon lassú, viszont nagyon jól hűti az italt, anélkül, hogy felvizezné. A hasábokat pedig ugye inkább long drinkes poharakba, ilyen hosszúkásabb poharakba ajánljuk, akár egy gin tonic elkészítésére, vagy egy limonádé. Mi azt gondoljuk, hogy ha valaki bemegy a Culinariusba, mert szeretne venni egy minőségi italt, akár a kedvenc italát, akkor miért ne venne hozzá esetleg egy minőségi jeget is? Mert nyilván nem szeretnénk elrontani
egy olyan jégkockával az italunkat, ami esetleg nem csak esztétikailag, de akár koszosabb, esetleg még szagosabb is lehet egy jégkocka. Mi azt érezzük, hogy jobban szeretnek velünk dolgozni a bárok is, meg a magánszemélyek is, mert egy teljesen családközeli élményben lehet részük nekik is, meg nekünk is, és sokkal közelibb ez a dolog, mint hogy felhívok egy ismeretlen embert, és tőle megrendelem a jeget, és aztán az majd kijön, vagy nem jön. Mindig arra gondolok, hogy ezt el kell jutatnunk a csúcsra, és hogy addig nincs megállás, és addig nem is szeretnék máson gondolkozni. Szuper lenne, hogyha országosan több boltban is megtalálhatók lennének a termékeink. Ennek egy nagyon jó első lépése volt az, hogy a Culinariusban már megtalálhatóak.